Köszöntöm Önöket, Kadarka Jénel vagyok, és ez itt a Hogyan tovább, egy olyan műsor, amelyben azt próbáljuk meg kitalálni, hogy miképp alakulhat át az életünk a koronavírus okozta válság után, ha átalakul persze egyáltalán. Egy olyan embert fogok mindenről kérdezni, akinek az az élete, az a szenvedélye, hogy utazzon, és azért teszi mindezt a világban, hogy élményeket szerezzen, olyan élményeket, amelyek jelesül elsősorban gasztroélmények. Szóval gasztronómiáról és turizmusról, annak lehetséges változásairól Jókuti Andrást kérdezem, ő következik. Alapvetően két vélelem fordul elő most a vendéglátással kapcsolatban. Az egyik szerint, mondjuk nyárra ez már csak egy rossz emlék marad, már ami a vendéglátással történt, míg vannak olyan vélemények, miszerint soha többé nem lesz olyan a vendéglátás, mint amilyen mondjuk az év elején volt. Ő melyikkel ért egyet? Hát a másodikkal nehéz vitatkozni, nyilván nem lesz soha többé ugyanolyan, hiszen változik a világ folyamatosan, tehát hogy nem valószínű, hogy ugyanúgy visszaáll. Hogyha azt nézzük, hogy ugyanarra a szintre vissza fog állni, akkor azt gondolom, hogy ennél sokkal-sokkal optimistább vagyok, és erre meg is van az okom, hiszen hogyha a történelemben egy kicsit visszatekintünk, akkor nyilván rengetegféle krízis, háború, akár hasonló járvány, mondjuk a spanyol nátha, vagy gondoljunk csak a Katrina hurikára a New Orleansban, a 9-11-re New Yorkban, ugye a terrortámadásra, amikor mindenki azt jövendőlte, vagy legalábbis nagyon sokan, hogy itt most vége, innen nem lehet felállni, ugye elárasztotta a víz New Orleans-t, és elpusztultak az éttermek, és ugye ezek a gyönyörű faépületek is mind-mind károsodtak, és akkor hatalmas katasztrófa hangulat volt. Aztán pedig, amennyire láttam a statisztikákat, az addigi 900 étterem helyett most már 1300 étterem van azóta New Orleansban. Természetesen New Yorkban is minden visszaállt a régibe, ugye a terrortámadás után, sőt, még akár annál még nagyobb, még magasabb szintre került. Magyarul tehát azt akarja mondani, hogy lehet, hogy ebből a gasztronómiai vagy a vendéglátás, ez az iparág, lehet, hogy hosszú távon jobban jön ki. Hát még ez már egy nagyon-nagyon optimista forgatókönyv lenne, hogy jobban jövünk ki ebből, hiszen ehhez arra lenne szükség, hogy alapvetően azok pusztuljanak el, vagy azok lehetetlenüljenek el feltétlenül, akik nem megfelelően kielégítő, nem megfelelően magas színvonalú szolgáltatást nyújtanak. Erre is van esély, tehát ugye azért alapvetően ilyenkor azért nagyon sok olyan vendéglátóipari vállalkozó maradt talpon, aki tényleg szívből csinálja, és nem a könnyű pénz, vagy a divat, vagy valami egyéb megfontolásból, mert ugye ez egy olyan szakma, amit nem nagyon érdemes egyébként üzleti befektetésként tekinteni, mert nem arra való elsősorban, nem a pénzkeresetre való, hanem inkább a megszállottság kiélésére. Viszont tehát pénzből élnek a tulajdonosok, és most így olvasgatva, hát elég borús kép rajzolódott ki. Volt, aki azt mondta, hogy 3-4 évnek kell eltelnie, hogy ugyanott tartsanak, mint az év elején. De Gerendai Károly például azt mondta, hogy de lehet, hogy ha nem ő volt a megszólaló, akkor elnézést kérek, hogy havonta 10 millió forintba kerül egy nagy, komoly, menő étteremnek most a fenntartása, úgyhogy még egy forintot nem keresett rajta, ez megy el, és nem jönnek a vendégek. Ezt meddig lehet fenntartani? Ez biztos, hogy katasztrofális a helyzet, tehát véletlenül se arra akarok gondolni, én most itt a középtávra gondoltam, hogy véletlenül se azt akarom mondani, hogy most jó vendéglősnek lenni, nem, szörnyű most vendéglősnek lenni, és hát nyilván, hogy ez meddig tud így folytatódni, az kinek-kinek a saját pénztárcáján, tartalékain, egyéb befektetésein, és esetleg más pénzkereseti megoldásain múlik. Én inkább egy kicsit távolabbról próbálom ezt nézni, hogy óriási igény garantáltan lesz megint arra, hogy étterembe menjünk, hogy jól érezzük magunkat, hogy találkozzunk a barátainkkal végre, és ehhez pedig szükség lesz éttermekre, és büfékre, és bárokra, és mindenféle egyéb vendéglátóipari tevékenységre. Azaz azt nyilván nem lehet garantálni, hogy akik most működtetik ezeket az éttermeket, ők mint talpon maradnak, hanem valószínűleg ahogy a természetben, ugye vákum nem marad, hanem hogyha valaki bezár, akkor nyit helyette minimum egy másik. Ez természetesen az egyéni tragédiákat nem vigasztalja, és nem kárpótolja sehogy sem, de azt nem gondolom, hogy... Tippelni, bocsánat, merne, hogy körülbelül hány százalékos lehet ilyen értelemben a vesztesség? Hát minek a viszonylatában? Ugye jelen pillanatban a veszteség az nyilván az 100%-nak is tekinthető, hiszen még azok, akik a legügyesebben reagáltak ezekre a kihívásokra, ott is nagyon-nagyon ritkán fordul elő, hogy most annál több pénzt tudnak termelni, hogy legalább valahogy eltartsák az alkalmazottaikat. Tehát jelen pillanatban... 100 étteremből ön szerint
mennyi marad a mostani 100-ból, mondjuk 3 év múlva? A mostani 100-ból szerintem maximum 70%, hogyha ha pessimistább vagyok, akkor mondjuk 60 vagy 50%. Tehát, hogy azért nagy piaci mozgások lesznek. Ami a legnagyobb veszély vendégként, vagy társadalmi szempontból, főleg a gasztronómia értékeit ugye nagyon maradandónak és különlegesnek gondolva, hogy pont a sokszínűség az, ami ilyenkor leginkább csorbulhat. Tehát nyilván a nagyobb láncok, azok könnyebben élnek túl egy ilyet, mert adott esetben mondjuk a saját ingatlanjukban vannak elve, tehát nem probléma a bérleti díjat fizetni, vannak egyéb tartalékaik, vannak egyéb befektetéseik, amik miatt mondjuk a vízfelszín fölött maradhatnak, és pont a kicsik, a függetlenek, a bátrak, a néhány fős kis éttermek, akiknek ugye megvolt a kis törzsközönségük, pont azok, akik lehet, hogy már nem tudják akár a saját életüket és a saját lakbérüket se fedezni, nemhogy az éttermüket eltartani. Tehát, hogy nagyon-nagyon veszélyes az, hogy egy ilyen uniformizált és kevésbé sokszínű világra fogunk ébredni, de én azért itt azért azt gondolom, hogy tényleg olyan szív és lélek kell ahhoz, hogy valaki az éttermi világba belevágjon, ha okosan csinálja és értelmesen csinálja, hogy elő fognak törni. Lehet, hogy részben új vállalkozók, de lesznek olyanok, akik azt mondják, hogy már pedig én most megcsinálom azt, ami szerintem a tökéletes étterem, vagy akár a tökéletes büfé. Azt mondja, hogy biztosan lesz igény az emberek részéről, hogy újra elkezdjenek vendéglátóhelyekre, szórakozóhelyekre járni. Milyen körülmények között tehetik majd meg mindezt? Már lehet olyat is hallani, hogy Kínába például csak hőmérővel lehet bemenni egy étterembe, és tisztes távolból lehet elfoglalni különféle asztalokat. Ez vár ránk? Igen, vannak egyébként ilyen kínai foodi ismerőseim, és ők időnként küldözgetnek képeket. Valóban egy messzebb ülnek az emberek. Ugye a hőmérőzésnek tudjuk, hogy ezért nagyon sok értelme valójában nincs, hiszen ha valaki egy kicsit is felelősen gondolkodik, akkor ezekben az időkben eleve nem megy el, mondjuk úgy, hogy sejti magáról, hogy beteg, és ugye a lappangási idő miatt ez nem sok minden szűr ki. Én szerintem hamar el fogjuk ezt felejteni. Tehát lehet, hogy még a következő 1-2 évben lesznek ennek nyomai. Nyilván, hogyha bekövetkezik az a nagyon, nagyon negatív szenárió, hogy ez vagy más vírusok jönnek minden évben újra és újra új hullámokban, abban nem tudok belegondolni, meg nem is nagyon szeretnék, de alapvetően a mindenféle ilyen világégések, világháborúk és egyebek után azért az a tapasztalat az elmúlt évtizedekből is akár, hogy nagyon-nagyon gyorsan felejtünk. Ennek vannak hátrányai is, mert ugye akár még a jó tapasztalatokat, meg az ilyenkor feljövő gondolatokat, hogy hú de jó lenne egy kicsit mondjuk jobban figyelni a környezetünkre, meg milyen szép tiszta a levegő, hogy szinte nincs autó a városban, ezeket is elfelejtjük, de azt is elfelejtjük, hogy féltünk étterembe menni. Tehát, hogy szerintem ha olyan rendelkezések lesznek, akkor el fogják árasztani az emberek az éttermeket. Úgyhogy például eddig, ahogy én például nagyon szeretem a pezsgős helyeket, már úgy értem, ami lüktet, aminek van milliója, zsongás van körülöttem. Nem tudom, én a buli negyedre gondolok elsősorban. Igen. Ezek a helyek ugyanúgy fogják folytatni? 2-3 év távlatából is akár? Szerintem igen, vagy még úgy abban. Tehát, hogy én erre gondoltam, hogy nagyon gyorsan felejtünk. Tehát, hogyha elmúlik a közvetlen kitettség, elmúlik a közvetlen járványveszély, akkor az emberek lehet, hogy még önfelettebben fognak ezeken a helyeken pezsegni. Tehát lesz még a következő egy évben, főleg, hogyha tényleg lesz újabb hullám, akkor lesz még valamennyi óvatosság, de utána abból kiindulva, hogy például az olasz éttermeknek a nagy búmja, az is a II. Világháború után egy olyan 5-10 évvel kezdődött úgy igazán a földig rombolt, porig rombolt városokba kiépülve. Tehát, hogy pont, hogy megint csak új élet fogott előteremtődni, és még akár még sokkal pezsgőbb és izgalmasabb lesz, mint ami előtte volt. A vendéglátóhelyek aspektusából olcsósításra lehet számítani? Nem tudom, hogy lehet pénzt megfogni, hogy rosszabb rántott húst tesznek-e elém, mint idáig, de hogy valamilyen módon én tartok tőle, hogy megpróbálnak racionalizálni. Én ezt vendégként hol fogom majd tetten érni, ha tetten érem egyáltalán? Hát ez több irányba mozoghat egyszerre. Ugye vannak olyan hangok is, hogy mi szerint a gasztronómia eleve egy rossz befektetés, tehát eleve olyan vékony haszon van rajta, bármennyire is nehéz ezt elképzelni, amikor az ember mondjuk arról hall, hogy egy vacsora belekerülhet mondjuk 30 000 forintba, vagy 40 000 forintba is akár.
de annyira sok magasan képzett ember dolgozik, annyira magasak fenntartási költségek, az alapanyag költségek, a bérleti díj, az evőeszközök, a tányérok, a higiénia megteremtése és minden más, ugye ez még tovább fog romlani ez a helyzet, hiszen ha sokkal inkább oda kell figyelni arra, hogy nehogy véletlenül tovább terjedjen bármiféle járvány, esetleg ritkítani kell az asztalokat, akkor ez még magasabb egy vendégre jutó költségeket jelent majd a vendéglátóiparosoknak, hogy azt gondolom, hogy a csúcsgasztronómia az biztos, hogy nem olcsóbb lesz, hanem inkább valószínű, hogy inkább drágább lesz, hiszen... Drágább lesz. Igen, kevesebb embernek lesz hozzáférhető. Eddig ugye ők eddig sem az árversenyben voltak, de ugye nehezebb lesz hozzájutni azokhoz a különleges minőségű termékekhez, hiszen termelők is tönkre fognak menni. Tehát, hogy szerintem most nem a nagy árversenyek kora jön. Másrészt pedig ugye van az az ága a gasztronómiának, akik eddig is áron alul, vagy legalábbis nagyon furcsa áron teljesítettek, tehát hogyha belegondolunk abba, hogy mondjuk elérhető Budapesten 800 és 1000 forint között elérhetők háromfogásos ebédmenük, akkor azt azért nehéz racionálisan megindokolni, hogy tud nyereséges lenni az éttermesnek. Tehát, hogyha valaki egy olyat fogyaszt, akkor azzal számolni kell, hogy az vélhetően nem a legjobb, nem a legfrissebb és nem a legcsodálatosabb alapanyaghúból áll össze. Ennek ellenére dönthet úgy, hogy neki az fér bele, vagy ő azt választja. De tehát biztos, hogy lesz sokkal több olcsóbb hely, ilyen szempontból ez mondjuk akár lehet örvendetet is, csak remélhetőleg ez nem fogja tovább gyilkolni a vendéglátóipar mezőnyét. Tehát ugye ez egy veszélyes árverseny, hogyha ezek elkezdenek egymással lefelé versenyezni, mert hozzászoktatják a vendéget ahhoz, hogy olcsóbban ehet étteremben, mint otthon, és mert otthonra lehet, hogy megveszi ugye a jobb minőségű húst, meg a jobb minőségű zöldséget, meg egyebeket, viszont ennek megfelelően nem is fog jó termékeket kapni, tehát hogy valójában ő veszít hosszú távon vele, még hogyha rövid távon úgy is tűnik, hogy most milyen jó, hogy 200 forintot megspórolt. Az emberek miatt, mármint a szakácsok miatt, de meg szakemberek miatt, akik hát hírlik legalábbis, hogy sokan Ausztria és Németország felé veszik az irányt. Ez mennyire lehet vészjósló a jövőre nézve. Én laikusként azt gondolom, hogy az igazán jó szakemberek elhagyják az országot, és lehet, hogy a B-liga tör előre. Ennek van realitása? Azért eddig is volt egy nagyon, nagyon komoly szívóerő, akár Londonból, Párizsból, Ausztriából, különösen ilyen szezonális munkákra, tehát mondjuk síelés és egyéb síterületeken és egyéb helyeken volt nagyon erőteljes szívóerő, hiszen az alapfizetések azok döntően magasabbak voltak. De ez azért nem feltétlenül opció nagyon sok megállapodottabb családos szakács részére. Tehát, hogyha egy fiatal szakács is, hogyha egy ilyet csinál, akkor ez is inkább egy ilyen befektetésként tekinthető, mert ehhez általában azért nem járnak nagyon jó életkörülmények. Tehát, hogyha mondjuk valaki kiköltözik Londonba, hogy mondjuk kap egy jó belót, ahol másfélszer annyit vagy kétszer annyit keres, mint Magyarországon, akkor abban sokszor nem gondolnak bele, hogy az életminőséget elérje az itthoni, tehát hogy eljárhasson moziba sörözni, találkozhasson barátaival, esetleg láthassa a családját, amihez ugye már is repülni kell évente többször, azzal lehet, hogy bőven annyit elkölt, mint amennyit itthon költene, nem beszélve arról, hogy mondjuk milyen körülmények között fog lakni, ami szintén általában meglehetősen megalázó körülményeket jelent. Tehát, hogyha valaki próbált már Londonban bérelni lakást, akkor ismeri, hogy az a piac az még a budapestinél is katasztrofálisabb. Tehát, hogyha ott valaki mondjuk egy saját kis lakást szeretne, ami nem másfél órás vonatozásra van a munkahelyétől, akkor már nagyon meg fog lepődni, hogy milyen árakkal kell számolni, nem havonta, hanem hetente, körülbelül, tehát már itthon havonta is sok lenne, ott hetente is kevés. Ez mondjuk örvendetes, és ezt értem, tehát, hogy az első rangú szakembereket meg tudjuk az ön jóslata szerint tartani itt Magyarországon. Igen. De mi lesz azokkal a munkahelyekkel, azokkal az emberekkel, ez talán sokkal fontosabb, akik ezek után nem fognak tudni elhelyezkedni a vendéglátásban. Ők hova tudnak menni? Milyen alternatív van szakmaváltás tekintetében neki? Hát nem sok, tehát ugye azért egy képzett jó szakács annyi energiát és időt és tanulást ölt már a szakmájába, hogy azt nehéz átalakítani másra. Tehát én nekem is van olyan szakács ismerősöm, aki most például elment futárnak, több is,
de ez inkább egy ilyen kényszerhelyzetre, tehát ez inkább egy ilyen áthidaló megoldásnak lehet értelmes, hiszen az, hogy ő ül egy robogón, vagy ül egy autóban, és kiszállít dolgokat, tehát ahhoz kár volt neki mondjuk a nemzetközi gasztronómiai trendekről sokat tanulnia. Abszolút megértem, és nyilvánvaló, hogy kell ugye a családját el kell tartania, és van mindenféle fontos feladata, vagy akár építkezésre dolgozni. Sok ilyen sorsot vízionál? Jelen pillanatban vannak ilyenek, de nagyon remélem, hogy ezek áthidaló megoldások lesznek. Tehát azt gondolom, hogy át fog alakulni valamennyire a gasztronómia, és át fog alakulni, tehát szerintem eleve Budapesten, és talán még Magyarországon is, de Budapesten mindenképpen túl sok fine dining éttermünk volt. Tehát lesz egy piaci konszolidáció, lesznek, akik bezárnak és nem nyitnak ki újra, akik azt hitték, hogy elég, hogyha nagyon drága a menü és csipesszel pakolgatnak rá ehető virágot, az már önmagában az egy érték, nem, az nem érték. Olyat kell teremteni, ami van egy elkötelezett rajongótábor, vannak, akik értik, mutat valami újat, van mögötte gondolat és egyebek. És még az is lehet, hogy az eddigi kínzó munkaerő hiány, ami ugye a szakképzett szakácsokban mutatkozott, az ezáltal javulni fog. Tehát, hogyha őket nem szippantja fel Nyugat-Európa, aminek ugye azért mondtam, annak azért nagyon komoly árnyoldalai vannak, hogyha valaki most elmenekül, és ha már véletlenül van egy-két gyereke, akkor már még egy kicsit nehezebben tudja megtenni, hiszen akkor már kell őket vinni, őket ott iskoláztatni kell, nyelveket kell tudni, mert ugye szakácsként még meg lehet azt csinálni, hogy meg se tanulja a nyelvet, sajnos ilyen is van, hanem csak lakik valahol egy pincében 8 másik szakáccsal együtt, fölmennek az étterembe, melóznak 16 órát, aztán mennek vissza aludni, de hát azért ez nem egy élet. Tehát ez inkább arra lehet való, hogy egyrészt tanuljon, másrészt pedig ugye félretegyen minél több pénzt, amit utána hazahoz. Tehát én nem látom ezt a részét sötéten, én inkább azt gondolom, hogy az, hogyha egy kicsit kevesebb vendéglátóhelyünk lesz, abból talán ugye könnyebb lesz ezeknek jól képzett, normális szakmailag magasan képzett emberekkel feltölteni magukat, és akár ez egy színvonal emelkedést is hozhat. Ugye a házhoz szállítás sokak tekintetében valamifajta profilváltást jelezhet. Ön látja ennek a megváltó erejét? Tehát, hogy az emberek egész egyszerűen elkezdenek ilyetén módon étkezni. És az éttermek is. Tehát sok olyan étteremről hallok, Michelin csillagos étteremről is olvastam, hogy elküldik a hozzávalókat, és én otthon előállítom. Tehát elkészítem. Lehet, hogy ez a jövő? A jövő nem lesz ez szerencsére. Tehát szerintem ez most egy ilyen játéknak, érdekességnek nagyon jó. Ugye például a Kostesz az, aki ezt csinálja, és nem teljesen nyers alapanyagokról van szó, hanem nagyon sok ilyen félig elkészített. Tehát, hogy ez egy ilyen játék is, hogy akkor így lehessen főzni is, de közben azért ne is legyen nagyon-nagyon bonyolult elkészíteni ezt a vacsorát. Nem ez lesz a jövő. Tehát ezeknek az éttermeknek nem éri meg ezzel foglalkozni. Ezeknek úgy éri meg, hogy nem akarják elküldeni az embereiket. Például konkrétan a Kostesben elég sok barátom van, ott például a beszerzési vezető jelenleg futárkodik. Tehát, hogy eddig azzal foglalkozott, hogy felkutassa, hogy honnan lehet elképesztő jó minőségű tojást és zellemszárat és egyebeket beszerezni, most bepattan az autóba és viszi ki ezeket a csomagokat, nem éri meg ezt csinálni. Ugye alapvetően a vendéglátásban azért az ételeken még mindig sokkal kevesebb pénzt lehet keresni, mint mondjuk az italokon. Ugye ez a házhoz szállításnál ez végképp nem megvalósítható, hiszen ha valakinek van otthon egy pár üveg bora, az már nehezebben fog bort rendelni hozzá. Tehát inkább ezek ilyen áthidaló megoldások, hogy valami kis hideg vizet legalább lehessen belőle vásárolni, ne kelljen elküldeni a csapatot, együtt maradjanak, a brand valahogy létezzen, és ne hulljon szét az egész, amit addig felépítettek. Az biztos, hogy mondjuk a csúcséttermi színvonal alatt lesznek ennek maradványai. Tehát az, hogy most beletanultak éttermek, kávézók, pékségek és nagyon sok más szegmens beletanult abba, hogy kell valamit becsomagolni, hogy kell merchandising, akár saját márkás termékeket létrehozni, hogy lehet mondjuk kivinni, teljesen mindegy, hogy croissant vagy kávét az ügyfélnek úgy, hogy ő boldog legyen. Ezt nem hiszem, hogy el fogják hajítani, ugye akár összegyűlt egy komoly címlistájuk is, motoros futárokat mindig fognak tudni szerezni, miért mondanának le arról, akár ugye csináltak egy jó webshopot is hozzá, miért mondanának le arról, hogy a normális kiszolgálás mellett ezt is életben tartsák, vagy ennek bizonyos részeit. Az emberek esetében nem hozhat ez el egyfajta váltást? Mondok egy példát, én sok ismerősömtől hallom, hogy akik idáig edzőterembe jártak, most rájöttek, hogy otthon is lehet edzeni. Tehát amikor nem mehet étterembe,
elkezd otthon először csak kocsvasztani, és rájön, hogy tulajdonképpen jó alapanyagokból ő is elő tud állítani ételeket. Ez nem hozhatja el azt, hogy az emberek egy kicsit hátrébb lépnek, és azt mondják, hogy hát tulajdonképpen minek költsek el én egy jó adag pénzt egy étteremben, amikor itthon is meg tudom ezt oldani. Az étterembe menni, és azt hiszem, hogy azért sose igazán arról szólt, hogy pénzt próbáltunk vele spórolni. Tehát az egy esemény, az egy élmény, amit ilyenkor vásárolunk, aminek van egy nagyon jelentős része, ami az étel, de ezen kívül azt, hogy ott nekem odahozzák, leteszik, kellemes környezet van, jó zene szól, alám tolják a széket, kedvesek velem, választhatok egy hosszú étlapról, ugye otthon azért kevés olyan projekt lesz szerintem, hogy valaki összerak egy 20 ételes listát, és akkor majd arról a felesége válogat, hogy akkor éppen melyik előételt kéri. Persze viccből akár lehet ilyet is csinálni. Ugyanígy ugye beindult az otthoni kenyérsütés is. Én azt gondolom, hogy ezzel mindenki jól jár alapvetően. Tehát nagyon jól jár a fogyasztó, a vendég is, mert egyrészt megtanulja megbecsülni azt a munkát, amit egy ilyen étteremben elvégeznek. Tehát rájön, hogy mondjuk milyen nehéz egy bárányt olyan finomra megcsinálni, mint ahogy mondjuk a kosztesz küldi ki, vagy hogy kell egy pisztrángot úgy füstölni, ha nem is olyan jóra, mint ahogy a Laureltől érkezik. Tehát, hogy ők még olyanok egyébként, akik szintén ilyen fine dining jellegű élményt küldenek ki, és nagyon tudom ajánlani. Tehát, hogy egy kicsit megérzi, hogy ha hasonlót szeretne, akkor ahhoz bizony el kell mennie, és a drága húst kell megvennie, fel kell kutatni, hogy ki a jó hentes eleve, meg kell keresni, hogy hol kap jó zöldséget, nem elég csak úgy venni egy darab sárgarépát valahol, hanem ezeket mind utána kell járni, és fel kell kutatni. Csiszolódik közben az ízlése, tehát alapvetően sokkal jobb vendég lesz ő az étteremben, mert jobban respektálja az ott folyó munkát, tudja, hogy az miért kerül annyiba, és még jobb is az ízlése. Tehát, hogy teljesen mindegy, hogy kenyeret süt valaki, vagy főzőcskézik, ahogy ugye egy átlag olasz is valószínűleg baromi jó tésztaételeket össze tud dobni otthon, ami egyébként konkrétan a főzési időt is beleszámítva kb. 12 perc munka, és én is nagyon szívesen csinálok magamnak, de nagyon jó dolog elmenni egy helyre, és ott meghallgatni, ahogy az olasz szakács kiabál a konyhán, és utána küldi ki nekem. Lehet, hogy háromszor annyiért, de akkor kaptam egy élményt, aminek csak egy része az étel. Úgyhogy szerintem ezzel mindenki jól jár, az éttermek is, és a vendégek is. Mindjárt áttérünk pár gondot erejéig a turizmusra, de annyit még azért, ha már az alapanyagokat említi, szeretném, ha erre válaszolna, hogy a Politikóban olvastam azt hiszem, hogy egy neves szakértő azt mondta, hogy mostantól fogva egész egyszerűen át kell térni egész Európában arra, hogy csak és kizárólag hazai alapanyagokból kell dolgozni. Elhozhatja ezt a váltást? Hát a csak és kizárólag az talán egy kicsit túlzás, de mert mondjuk miért mondanánk le Szlovéniáról egy jó horvát polipról, mármint hogy végleg, vagy egy jó olasz, nem tudom, dújáról, kolbászkirmiről, tehát hogy azért lesznek olyan dolgok, ami nálunk pont nincs meg, de van rá igény, de alapvetően ez egy létező és nagyon értelmes trend már a gasztronómiában szerencsére évek óta, hogy a regionális alapanyagokra koncentráljunk. Ugye én ugye alapvetően járom a világot, és megyek mindenhova enni. Én se szeretnék mondjuk Tokióban csodálatos olasz. Tehát amikor kihoznak nekem mondjuk egy olasz ásványvizet egy tokiói étteremben, akkor azt mondom, hogy elnézést kérek, akkor inkább csak vizet kérek. Tehát hogy ezt értelmetlennek tartom, ebben nem látok semmiféle rációt. Ha van, tehát azért megyek oda, hogy azt lássam, ami ott helyi. Úgyhogy szerintem ez mindenféle szempontból értelmes és hasznos. Egyébként pedig ugye erősíti a hazai mezőgazdaságot, aminek ugye azért ráfér, mert ugye a minőség termelésében főleg azért ott még vannak hiányosságok, de egyébként ez már egy sok-sok éve folyó trend, tehát nagyon sok hazai étterem eleve már próbálja felkutatni, hogy honnan lehet zöldségeket és bármi mást, húsokat és egyebeket jó minőségben itthonról előteremteni, úgyhogy lesz, ez biztos, hogy még erősebbé válik, ugye most ez nagyon kézzelfogható, hogy ugye le van zárva nagyon sok határ, ezáltal ez ilyen kényszer megoldás is, de egy nagyon jó példa, ahol a kényszerből felépült és nagyon hasznos eredménnyel járt, az Moszkva, ott tavaly évvége felé voltam, ahol ugye az embargó miatt gyakorlatilag tényleg mindent Oroszországon belülről kell beszerezniük, tehát ugye ők nem kapnak árut egyszerűen máshonnan,
És ez egy nagyon izgalmas kihívás volt eleinte, mostanra pedig nagyon jól megizmosította a beszállítói hálózatot is, hiszen ők tudják, hogy van egy folyamatos felvevő piac, érdemes nekik minőséget termelni, nem fog egyszer csak megjelenni dömping áron, nem tudom, a Spanyolországban termelt paradicsom, hanem hogyha ő tud jó paradicsomot, azt el fogja tudni adni. Úgyhogy szerintem ez egy nagyon jó dolog. Áttérve a turizmusra, a Lufthansa első embere valami olyasmit mondott, hogy 2-3 évvel számol, amikor a repülési szokások visszaállnak a tavalyi év trendjéhez vagy számaihoz képest. Ugyanakkor pár nappal ezelőtt Szarai Berzevici Attilát ugyanerről kérdeztem, hogy vajon a repülés háttérbe soroltatik-e, és ő azt mondja, hogy szerinte nem. Az emberek el akarnak jutni A-ból B-be, az autónak van egy meglehetősen korlátolt lehetőség, hogy hova juttat el minket, szóval a repülés az megmarad. Ő melyik álláspontot képviseli? Én a kettő közé helyezkednék, mert azt gondolom, hogy annyira irreálisan olcsók lettek a repülőjegyek az utóbbi időben, én magam is haszonélvezője voltam ennek, tehát hogy bejött ez a fajta turizmus, repülőturizmus, hogy annyira olcsó, hogy már drágább itthon maradni szinte, nyilván nem teljesen komolyan gondolva, de az, hogy mondjuk 5000 forintból oda-vissza meg tudok járni egy távoli európai országot, vagy akár a közel-keletre el tudok menni 10.000 forintért, az nem teljesen normális. Tehát ott is, hogyha az ember elkezdi használni az eszét, akkor rájön, hogy ott valami nem stimmel, hogyha ha az autómmal a határig se jutok el ennyiből, akkor hogy tudok átrepülni egy egész kontinenst ugyanennyi pénzből, hogy ez valaki valamikor ennek megfizeti az árát, lehet, hogy most éppen ezt tesszük, tehát hogy ez a fajta ilyen idézőjelben, ilyen felesleges turizmus, ez szerintem azért lefelé fog áldozni, hogy ez valójában mekkora veszteség a légitársaságoknak, azt nehéz kiszámolni, mert nem értek az ő gazdálkodásukhoz, tehát én már most sem értettem, hogy miért éri meg nekik, hogy engem elvisznek mondjuk Kopenhágába oda-vissza 6000-ért. Sejtelmem sincs, hogy ez hogy jön ki ez a matek. Valószínűleg itt sokkal, sokkal bonyolultabb összefüggések vannak, mint amire én gondolni tudok. De azt is egy eltúlzott gondolatkísérletnek tartja, hogy mostantól a gazdag emberek kiváltsága lesz a repülés. Nem fogunk visszaállni a 60-as, 70-es évek szintjére, amikor egyébként, ha már ugye, hogy így összekössem a gasztronómiát meg a turizmust, ugye nagyon vicces módon, akkor még volt olyan például, hogy a business class-on ilyen egészben sült húsokat szolgáltak fel, egy ilyen kiskocsin kitolták és szeletelték a vendégeknek, tehát hogy akkor volt tényleg egy ilyen nagyon kiváltságos, nagyon luxus megoldás. Ez már nem fog visszajönni, mert tényleg annyira sok embernek kell a munkájához, a családjához való eljutáshoz, hogy nem hiszem, hogy ez teljesen le fog térdelni. Valamennyi szűkülést azért várok. Tehát azt gondolom, hogy eleve sokan lesznek, akik azt mondják, hogy most inkább egy kicsit óvatosabbak vagyunk, ki tudja, hogy mi van egy ilyen repülőn, hogy fertőződünk, úgyhogy most egy pár évig inkább fölösleges utakat nem teszünk. Ez megint csak egyébként ugye a gasztronómiával való párhuzamban, ez megint csak jót tehet a belföldnek, hiszen nagyon jó dolgokat lehet felfedezni itthon, nem csak autóval egyébként, hanem vonattal, meg biciklivel, meg gyalog is. Tehát, hogy az se feltétlenül baj, hogyha egy kicsit megindulunk itt az itthoni szépségek felé. Például az olaszoknál most nagyon erőteljesen megy egy olyan kampány, hogy már csak biztonsági okokból is, meg egyébként is, hogy ne a nagyon menő Firenze, Róma, Velence és hasonló helyeket látogassák az odaérkezők, hanem a sokkal kevésbé ismert kisebb desztinációkra menjenek el, és azokat élvezzék inkább ki, ott nem lesz tömeg, ott nem kell sorba állni, és ugye biztonságosabb is lesz majd. Ha már a biztonságot és a fertőzés veszélyt említi, lehet, hogy nagyon rossz helyen próbálkozom. Tehát ha az ember elmegy Airbnb-zni, azt gondolná az ember, hogy nyilván olcsóbb, de a hotellel szemben a higiéniai megoldások mondjuk úgy, hogy jóval szegényesebbek. Gondolom én. Ilyen megfontolások állhatnak majd az emberek fejében akkor, amikor szálláshelyet fognak választani? Nevezetesen, hogy nem tudom, hogy ki lakott ott előttem. Nem tudom, hogy fertőtlenítették-e. Viszont egy hotelben minden biztosított. Ott tudom, hogy semmilyen veszélynek nem vagyok kitéve ilyen értelemben. A hotelből is ugye nagyon sokféle van. Tehát vannak azért azok a hotelek, amiknél én is voltam már olyan hotelekben, ahol azért gondolkoztam, hogy vajon az épület megépítése óta takarítottak-e valaha. Tehát, hogy ezeken a helyeken nem hiszem, hogy nagyobb biztonság vár rám, ahol például Párizsban vannak ilyen helyek, ugye ott annyira drága minden hotel, hogy ott az ember oltatlanul beszorul ilyen helyekre.
Ebben nem tudom, hogy egyértelmű nagy trendek mutatkozhatnak el. Ugye az Airbnb-nek viszont óriási előnye, hogy ott általában egy kicsit tartósabban maradnak a vendégek, mert van egy takarítási díj, tehát van egy-két olyan fix költség, amit mindenképpen meg kell fizetni, tehát találkozni kell ugye a tulajjal valamilyen módon, vagy a kulcsot megkapni. Tehát, hogy van egy-két olyan tétele, ami miatt mondjuk inkább szívesebben megy az ember oda 3 napra, vagy 1 hétre minimum. Emiatt ugye nem fordult meg előttem ott 5 különböző vendég az elmúlt 1 hét során, ilyen szempontból akár biztonságosabb is lehet, nyilván az adott tulajdonoson múlik, hogy a takarítás mennyire veszik komolyan. Én például nagyon sokat járok hostelekbe, mert hogy én ugye sok pénzt költök el nagyon, nagyon drága csúcséttermekbe, és én nem vagyok hajlandó a hotelekben is, mert nincs is rá keretem, hogy ugyanezen a szinten szálljak meg. Úgyhogy én megyek akár hálótermekbe is. Az például egy érdekes dolog, hogy eddig ugye normális dolog volt, hogy ezekben a hálótermekben, ugye ez egy nagyon-nagyon pörgős, hát nem az én generáció, hanem egy ilyen fiatalabb generáció számára, akár London, akár bármilyen más nagyon népszerű városnak a közvetlen belsejében mondjuk 10 euróért meg lehet szállni, gusztusos, normális, jól kitakarodott szállásokon, viszont sokan vannak egy hálóteremben, ugye szerencsés esetben lefüggönyözve, meg így azért viszonylagos privát szférát őrizve, hát ez fertőzés szempontból ez nyilván egy nagyon kemény műfaj. Tehát az, hogy azt nagyon könnyű kiszámolni, hogyha egy lakószobában 10 vagyunk, akkor ott azért könnyebben fogjuk körbefertőzni egymást, mint hogyha egyedül vagyok, vagy 2 vagyunk. Úgyhogy inkább így a hosteleknél tudom elképzelni, hogy ez valamiféle változást hozhat, de ott is visszakanyarodnék arra, amire a gasztronómiánál, hogy nagyon gyorsan felejtünk. Tehát, hogyha kicsit kikerül az újságok címoldaláról az, hogy mi történt, hányan haltak meg, ki van lélegeztetőgépen, és mi zajlik, akkor az emberek szerintem ugyanúgy önfeledten fognak menni mindenhova. Az ember az egy nagyon, nagyon könnyen felejtő állat, és visszatérünk a régi rendszerekbe. Térjünk vissza a régre, egyet engedjen még meg egy játékos vad felvetést, miután ma már vannak olyan ingatlanosok, akik úgy mutatják be a lakást, hogy tulajdonképpen online, tehát 360 fokos körbe be tudják mutatni azt a lakást, nekem csak el kell döntenem, hogy megveszem-e vagy sem. Nagyon szélsőséges elképzelés az, hogy lesznek online kirándulások pár éven belül. Nem tudom, az Amazon azt megnézhetem úgy, hogy egy csávó 360 fokba, még hanghatásokkal is, ezt nekem azt a képzetet tudja adni. Hát annyira nem szélsőséges, hogy jelenleg is van ilyen. Például az egyik nagy kedvencem, tavaly voltam ott a Feröer-szigetek, ami ugye egy ilyen nagyon zord, nagyon különleges szigetekből álló kis országocska. Ők például csináltak most egy olyan akciót, hogy van egy konkrét élő guide, egy élő idegenvezető, akire felszereltek egy webkamerát, és ő ott mászkál körbe és mesél, és akkor a néhány percre, akik csatlakoznak, azok megkapják az irányítási jogot, azaz mondhatják, hogy most balra menjen, jobbra menjen, előre menjen, mit csináljon, tehát még interaktív is valóban, tehát nem is csak egy ilyen kamerás rendszer, tehát hogy ez létezik. Azért, ha csak így visszagondolok a saját utazási élményeimre is, mondjuk így a Csupicsu fölött üldögélni és nézegetni azt órákon keresztül, azt azért nem cserélném le még egy nagyon jó felbontású fotóra se. Tehát, hogy szerintem megmarad az igény. Valószínűleg egy kicsit nagyobb döntés lesz, és egy kicsit nehezebb lesz oda eljutni, de ez megint csak jót fog tenni szerintem a világnak, mert túl könnyű volt. Tehát, hogy túlságosan egyszerű volt, túlságosan olcsó volt, túlságosan nyilvánvaló volt, hogyha én szeretnék, akkor holnap egy másik kontinensen vagyok, és hogyha utána szeretnék, akkor pedig megint egy újabban, és mindenhol ott vannak a szolgáltatók, és csak befizetem az 1-től $1000-ig a valamimet, és akkor én megkapom érte azt az élményt, amit szeretnék. Lehet, hogy egy kicsit jobban meg kell majd küzdeni ezekért az élményekért, de ez csak visszaadja a romantikáját, és nem fog mondjuk szembe jönni, amikor fölkelek reggel 4-kor, hogy én legyek ott az egyetlen naplement, akkor nem találok ott már másik 3000 embert, aki szintén ugyanezzel a titkos tervel érkezett. Úgyhogy ilyen szempontból még akár szebb is lehet a dolog. Én magamon is észreveszem, hogy túlságosan hozzászoktam ahhoz, hogyha kitalálom, hogy melyik étterembe szeretnék elmenni, ugye most már nagyon jó összekötetéseim vannak, akkor oda meg tudom szervezni, hogy bejussak még akkor is, hogyha az egy ilyen lehetetlen foglalás, az, hogy eljussak egy másik kontinensre, az se probléma. Tehát, és ezáltal egy kicsit értéktelenik is a dolog, hiszen nyilván, hogyha megszokod, hogy ez normális és számítasz rá, akkor már nem lehet annyira értékelni.
most tudok arról álmodozni, hogy milyen jó lesz majd mondjuk Bécsbe elmenni, vagy valamilyen kevésbé egzotikus úti célt választani, úgyhogy én ezt a részét nagyon ki fogom élvezni, hogy amikor végre lehet valahova menni, akkor már egy, vagy mondjuk Tatára, a Platán étterembe, a teraszra kiülni az öreg tó partjára, hogy micsoda fantasztikus dolog lesz, hogy végre egy kicsit a kevésbé vesszük természetesnek is adottnak ezeket az élményeket, szerintem ez jó. Legyen így minél előbb, szerintem nagyon sokan várjuk már, hogy mehessünk. Jókuti András, nagyon szépen köszönöm. Köszönöm szépen!